Mr. Ventura, az elmúlt 200 év során mindig békésen megfértünk a benszülöttekkel. Szinte családtagokként kezeljük őket. Csak ugyan? Éppen ezért feltétlenül meg kell találnunk a szent állatukat. Ha ugyanis az állat nem kerül elő, a békés vacsatikat mindegy szálig lemészárolják a vérszomjas vacsutuk. A szent állat elrablása az ő szemükben sértés és átok. Valami baj van a fogammal? Ó, kedvé! Pompás a villás reggelie. Quinn! Hadd mutassam be önnek Ace Ventura-t. No! Az úr Burton Quinn, a Quinlan Safari Park vezetője és tulajdonosa. Szólítson csak Quinnnek. Köszönj te is, Tinky! Örvendek, Tinky! Corvus Corax közönséges varjú, okos madár! Ritka errefelé! Pardon! Gyönyörű a boája! De úgy volna az igazi, ha beszerezne hozzá védtelen bébifókák fejéből készült bolyhos papucsot is! Ki lehet ez a visszataszító alak? Ace Ventura állati nyomozó, és maga biztosan a fickó a Monopoly-ról. Hey! Kösz a grátis parkolót! Egy újabb harcias állatvédő. Állatvédő, igen! Állatvédő, igen! Mr. Ventura, nem bűn az, ha az ember élvezi a természet gyümölcseit. Kóstolja meg maga is. Rendítsek, anyuci! Nos, tudja mit? Igaza van! La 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 la. Bekerültél! Kétszer kimaradsz a dobásból! Egész jó bőr, de azért inkább nem hordanám! Amennyiben befejezte Mr. Ventura, szíveskedjen befáradni a vetítőszobába! Grinol! Agymenés!